Sziasztok, Zazoka vagyok, jelentkezem egy újabb VR-os videóval, és ugye nem játékkal folytatjuk, hanem élményprogramokkal. Disney Pixar Coco VR program ingyenesen letölthető, és ha erre lehetőségetek lesz, majd a későbbiek folyamán, akkor ezt tegyétek is meg, mert meg fogjátok látni, hogy eszméletlenül az képes, hogy ingyenes, akár még el is kérhettek volna mondjuk ezért mondjuk nem tudom mit. Mondjuk egy 500 forintot. De ez ingyenes. Állva játszok, ezt szerintem lehet ülve is, és touch controllerekkel. Ez lehet, hogy ez a program ez meg is követeli a touch controllereket. Tehát, hogy követelt mozgásérzékelők vannak. Igen, ez vagány, vagány. Igen, ott az mozogni fog, ez a kis rohadék. Hát, srácok, igen, tehát ezt ne hagyjátok ki, mert ez egy valami varázslat. VR-ban. Le a kalappal a Disney előtt. Gondolom, ugye ők csinálták. Hoho, ott vagyunk mi. Szipi-szupi. És úgy emlékszem, hogy itt akárhol lehet teleportálni, de majd meglátjuk, mert lehet, hogy rosszul emlékszem. Greetings. Welcome to the land of the dead. Don't you worry. Your time in the land of the living is not yet over. Ezt ugye szerintem ilyen spanyol vagy portugáloknak a halottak ünnepe napja. Hó, ott van ez a kis füles mókuci. Jó, gondolom mindjárt megkapjuk a irányítást. Te mit csinálsz ott, te kis szar? Ah, de király. Itt is érdekes, hogy is meg van csinálva az avatar testünk. Persze, ugye most emelgetem a lábamot, azt nem fogja érzékelni gyerekek, mert hát nincs ugye olyan ruhám, ami ezt érzékelni. Viszont ugye, ahogy kinyújtom a kezemet, meg ezeket a dolgokat, ezeket meg érzékelni, meg hogyha így emelgetem a karomat. Jó, és akkor... várjatok, tehát hogy... Tudunk menni, ott is tudunk menni, forogni, meg vissza, hátra. De valamiért ő még ez nekem itt nem akar erre reagálni. De miért? Hogy így, bocsánat. Igen, és akkor tudunk akárhova teleportálni a szobába. Ahova engedi. Jó, akárhova nem, csak így nagyjából ott, hogy ne ütközzünk valaminek neki. Ó, király. Jó, és akkor oda lehet menni? Oda lehet menni, rakjuk rá. Fogjuk meg. Portugália, Spanyolország lenne biztos. Csak ugye a zenék miatt kérdem. Jó, tehát akárhova tudunk menni, ahova itt ott ez a talpnyom megjelenik. Oké, öltözünk föl. Ez a kinézet, ez tökéletes. Szipi-szupi, jól fogsz kinézni, tesó. Ez az, királyok vagyunk. Jó. Ez egy térkép. Ez pedig különféle rajzok. Oda milyen közel tudunk menni? Sajnos oda nem tudunk olyan közel menni, de így ennyire oda tudunk menni. És hogy tudom neki azt megmondani, hogy merre forogjunk? Igen, tehát nincs beépítve a front facing forgás, ami nagyon jó amúgy, tudjátok, hogy ne veszítsen az orientációt a szobába, hogy nagyjából mindig a tévé felé nézzek. Vagány. Hát ezekhez nem tudunk interakcióba lépni. Oda tudunk menni. Oda is tudunk menni. Vagány. Mondom, még egyszer, ezt töltsétek le. Tehát ha lesz, ha van bármilyen Oculus Riftetek, hogy nem tudom, még majd mind elérhető amúgy, nem tudom pontosan nektek megmondani, ezt töltsétek le, gyerekek. Ez zseniális. Tehát, és csak azért mondom, mert ingyenes. Na, akkor menjünk ki. Várjátok, merre vagyok? Merre vagyok. Ez zseniális. Ezt be kellett mutatnom, mert ez engem teljesen lenyűgözött és elvarázsolt. És az, hogy ingyenes. Van jó pár ingyenes ilyen élményprogram, lenyűgözőek. Amit már megemlítettem a játéknál, de akkor itt megint megemlítem. Felejtsétek el a 360 fokos hülye idióta YouTube videókat. Homályosak, szarok, élvezhetetlenek. Nem. Ilyeneket keressetek, amiket én most megmutattam. És szerencsére az Oculus Store-on ott vannak az értékelések is.
lehet látni, hogy melyiket érdemes letölteni. Ezek persze nem is nagy méretűek. Oké. Aha, idáig lehet csak teleportálni. Jó, menjünk ki akkor oda a hídra. Itt vagyunk ugye a halottak világában. Hát gyerekek! Eszméletlen. És nem akarom lelőni az összes point, elmenjünk egy darabig, és utána majd fedezétek föl ti, jó? Ne erről szóljon ez a videó. Csak lássátok azt, hogy van ilyen is, és tök jó pofa. Eszméletlenül jó pofa. Ja, itt van előttem egy hatalmas, hát halottak városa, akkor ugye? Azt a mindenit. Jó. Melegen tanácsolom nektek, hogy ezt majd akkor szedjétek le és nézzétek meg, ha elérhető lesz számotokra is. Oké. Srácok, akkor ennyi lett volna ez az első ilyen élményprogram bemutató. Jövök egy másikkal is, igyekszem lerövidíteni a videókat, hogy minél több ilyet föl tudjak tölteni, és megmutatni jó pár ilyen élményprogramot, jó? Köszöntöm szépen a figyelmet, jók legyetek! Vigyázzatok magatokra, sziasztok!